köszöntünk. Elmondtam, hogy én december 31-ig szerettem volna elmondani a műsorkínálatot. Aztán próbáltam pár mondattal elmondani azt a január 1-től terjedő időszakot, ha gondolok hozzáfűzni erre pár dolgot. Én talán még annyit mondtam, de erről beszéltünk, hogy a változásnak biztos az is egy indoka, hogy valamilyen szinten a büzetetés fel akar lenni a színpadokon. És ennek lehetett, hogy ennek lehet ez a nagyon is vállalható műsor, így már az eredményben. Néhány szót mondanék csak az alapítások előtt, mert az a tervem, hogy az évad nyitó társulati ülésen ezeknek a produkcióknak az alkotóival együtt közösen és részletesen tájékoztatjuk a társulatot azokról a darabokról és azokról a produkciókról, amik indulnak. De azért engedjétek meg, hogy néhány tényleg tárgyalati stílusban néhány megjegyzést fűzzek ezeket a változásokhoz. Az hátul alulról fölfelé kezdeném, a Tanár úr kérem az elsősorban annak a gondolatnak a jegyében született, illetve változtatjuk meg a hangos tételek közösen a korábbi elképzelését, hogy a fiatalok, a diákok egy olyan ma már tényleg klasszikusnak számító mű segítségével kapcsolódjanak a színház világához, ami mindenkinek meghatározó élmény, nekem legalábbis az volt, én borzasztóan késős típus vagyok, ezt meg kell mondjam, és a rossz tanuló felel, illetve a tanárok kérdően emlékeztek az első epizódra, amikor a illető tanuló elkésik az iskolából, és nekem ez a meghatározó élményem, hogy mennyire pontosan Lezutei Karinti egy az iskolai sablontól irtózó diáknak a lelkiállapotát. A Mirandolina az egy nagyszerű, fantasztikus játék lehetőség. Valló Péter, a Tóth Ildi, Szabó Győző és Hirtén Pista hármasában gondolkodva döntött úgy, hogy a korábbi Windsori Vígnők helye ezzel a nagyon pergő komédiával veszi le a névjegyét. A rozsdalovag és a négyszögletű kerekesztő ez két abban a tekintetben különleges dolog, műfajilag különleges. A Lázár Ervin produkció az egy koprodukció lesz, Báb színházzal való koprodukció. A rozsdalovag pedig Bozsi Kivetnek egy különös mozgásszínházzal átszőtt, de szintén fiataloknak szánt munkája. A Schiller Don Carlosa, az Bagó Bertalannak a torzója tulajdonképpen, az új színházban került bemutatásra, és aztán nagyon hamar le is került a műsorról, dicstelenül, részben a benne lévő színészek, részben a közönség fogadtatás azt borítékolta, hogy ebben egy nagyon nagy széria van, és Berci úgy gondolta, hogy van benne elég művészi erő és inspiráció arra, hogy ezt újrafogalmazza fehérvári színészekkel, és pillanatnyilag két színész érintetlen benne, a Cserhalmi György és a Gáspár Sándor, akik a főszerepeket viszik. A Bolha a fülben a számomra két szempontból is nagyon kedves pozíciónak ígérkezik. Az egyik, hogy koprodukció a Debreceni Színházzal, a másik pedig, hogy Vidnyánszky Attila rendezi, és én nagyon szerettem volna, hogyha Attila ebben a társulatban időről időre visszatérő rendező vendég lenne, és az ő művészi minősége egyben megad egy mércét, egy mértéket, arról nem beszélve, hogy az én személyes tapasztalatom, hogy valahányszor valahol dolgozott az Attila, ő mindig szeretet és tisztelet övezte, tehát az ő jelenléte egy társulatban az mindig nagyon pozitív. Szemjai Borbély az egy kísérlet, az általam favorizált operának és operajátszásnak egy kísérleti darabja lesz, abban a tekintetben, hogy részben önmagam előtt,
szeretném igazolni, hogy vajon van-e az operának, a műfajnak Fehérváron közönsége. Kettő, hogy igaz-e azon zenészek állítása, akik azt mondják, hogy Fehérváron sokkal több komoly zene iránt érdeklődő közönség van, illetve a komoly zenének nagyobb a tábora, mint amennyit kielégítenének. Én nem tudom. De azt gondolom, hogy a Szeriai Borbé, különösen Gulyás Dénes rendezésében, fiatal énekesekkel, ez egy kiváló lehetőség lesz arra, hogy ezek az állítások, ezek megmérettessenek a közönség útélő mércéje. A Jadriga párnája, az pedig a számomra egy azért kedves és különös álomnak a megvalósulása, mert Závada Pál az akkor még általam igazgatott Szolnoki-szigligeti színházban debütált, életében először mint színházi szerző. Szólj anyádnak jöjjön kis színű színdarabját mutattuk be Szolnokon, meglehető sikerrel, és mondtam a Panninak, hogy azért a legalább olyan jó drámaíró vagy, mint regényíró, és kellene még tovább drámákat írni. De a Pali ettől elzárkózott, azt mondta, hogy nem, hogy jó, a színház az mindig is izgatta, de ő tele van nagy regény tervekkel. Mondom, akkor legalább dramatizálni kéne a regényeidet. Hát azt ő nem mondja, hogy a másnak dramatizálni. Mondom, akkor te dramatizáld, arra neki nincs ideje. És akkor bő egy évvel ezelőtt egy pozsonyi sörözés alkalmával Margitra Ivánnal közösen sorokba szorítottuk a mestert, és azt kérdeztük, hogy milyen ilyen pizzonapjára Jadvig a párnájában. Hát abból nem lehet színhozat csinálni, hogy mert mindenből lehet színhozat csinálni. És így szó-szót követett, végül is a rábeszélő képességünk és a pozsonyi sör hatására az állapotban megkúl, és az Ivánnal együttesen gondolkodva le is adott egy szinapszist, amit én egészen kiválóan kis izgalmasnak tartok. Végezetül az újbóli találkozás előtt, ami szeptember 3-án lesz az évadnyitó társulati ülésem, és ebből a tulajdonképpen szimbolikusnak tekinthető aktus alkalmával, hogy részben a Konrád által elkezdett, részben az általunk kiegészített műsorterv ismertetésekor egy régi évad és egy régi éra végén, és egy új évad és egy új éra kezdetén megosztak a társulattal egy gondolatot. A régi római jogban volt egy olyan fogalom, egy olyan jogi fogalom, ami 2000 éve nem vesztett aktualitásából, és bár a 2000 évvel ezelőtti jogtudósok csiszolták ki, de a mai jogalkalmazás is nagyon jó használt veszi. Ez pedig a bona fides, ami magyarra fordítva annyit tesz, hogy a jó gazda gondossága. A jó gazda gondossága az egy zsinórmérték, az egy jogi fogalom, minden bérlőtől elvárják, hogy a bona fides a jó gazda gondosságával öltődjön azon javak fölött, amelyet a birtokában adtak. Szeretném a társulattal megosztani azt a elhatározásomat, hogy a jövőben én ennek a társulatnak a jó gazdája szeretnék lenni. A jó gazdája a szónak részben abban az értelmében, hogy a jó gazda mit csinál? Részben megőrzi, ami érték, és gyarapítja az értéket. Úgyhogy én nagyon bízom abban, hogy a Fehérvári Színház megújulása időszakában ezek kezdeti pillanatában elmondhatom, hogy megőrizni és gyarapítani szeretnék, de mielőtt ez a munkámhoz hozzákezdenék, kívánok mindjártoknak nagyon jó nyarat, jó pihenés, mert sok munka fog rátalni. Köszönöm szépen, és visszatlátásra a szerepszak. Hogy János jó gazda legyen, és jó gazda, ez biztos vagyok benne. Még egy hozzánk egy használati utasítás, ezt a színházat nagyon szeretik a város, nagyon szeretik a színészek, közalkalmazottak, szereste is. Úgy mondta, hogy a gyereket szoktuk. Néha leszívjuk, mert azt látjuk, hogy ez azért van a tanértelme, néha megdicsérjük. Azt is tudom róla, hogy szereted a tárgyakat, mint hogy én is, és én készítettem neked valamit, ami nem más, mint ez.
az egy igazgatói statéta volt. Azzal adom át, hogy maradjon el sokáig, de hogyha úgy van, akkor ad tovább. Minden olyan szeretettel, hogy az adom élet. Az új igazgatók is virtuálisan egy tárgyal szoktak érkezni, az a tárgy az a lapát. De én a lapátot nem hoztam el, kint vagytam, és remélem el fogom át.